Hello, sziasztok, és nagyon szép jó napot, valamint kellemes, mosolygós, vidám vasárnap délutánt, majd estét kívánok mindenkinek. Üdvözlettel Frici, Veszprém városából. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, én úgy gondoltam, hogy ezen a vasárnap délutánon leforgatok néktek egy újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videót. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit itt fogok rögzíteni, Veszprém városának külterületén. Hát ez ilyen teljesen random séta lesz természetesen, tehát semmi előretervezés nincs ebben a sétával, illetve ebben a videóval kapcsolatban. Ez is csak egy teljesen megszokott, szabványos, random, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videó lesz tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. És akkor lassacskán bele is vágunk ebbe az újabb videóba. Ha gondoljátok, akkor tartsatok velem Fricivel ebben az újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És akkor jöjjön hát a videó, tartsatok velem most! Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, amint láthassátok, ugye, itt vagyok Veszprémnek a határába konkrétan. Egy pillanat, bedugom a töltőt a kamerába. Már úgy látom, hogy elkezdett merülni lefelé az akkumulátor. Egy pillanat. Így. Tehát a töltőt bedugtunk a kamerába, és akkor most már tudunk nyugodtan videózni. A töltés folyamatban van. És akkor íme, innen indítom el ezt a sétát konkrétan, hogy láthassátok ezen a felvételen, tehát erről a helyszínről fogom elindítani ezt az újabb sétát, méghozzá arra felé fogok elindulni, arra befelé a Rab Mária erdőbirtokosság irányába, tehát konkrétan arra felé fogok majd elindulni, arra befelé az erdőbe tulajdonképpen, és így néz ki a közvetlen környezet. Konkrétan, lányok és fiúk, mert konkrétan így néz ki. Itt a fa mögött, tehát ez a kis fa mögött egy szupermarket látható, ami itt található Veszprémnek a határában. Ez a szupermarket, ami ott látható. És amit láthassátok, itt vannak parkoló autók is, ugye ez itt a szupermarketnak a parkolója. És így néz ki a közvetlen környezet, lányok és fiúk, ahonnan én konkrétan elindítom ezt az újabb spontán amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videót. Ott a háttérben pedig a Haszkovó lakótelep látszik, tehát ott a háttérben azok a panel épületek, amik ott a távolban vannak, az ott a Haszkovó lakótelep, illetve a Jutasi úti lakótelep, ami ott látható a háttérben. Na, hiányok és fiúk, itt van egy körforgalom, tehát ott van egy körforgalom, és így néz ki a közvetlen környezet, ahogy láthassátok ezen a felvételen. És akkor lassacskán el is indulunk ebben a újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóval. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És akkor szépen elindulunk arra befelé, a Rab Mária erdőbirtokosság irányába. Tartsatok velem! Nos, lányok és fiúk, hogy láthassátok ezen a felvételen, én már el is indultam befelé a Rab Mária erdőbirtokosság területére, mert az konkrétan itt van előttem, amit már ti is láthattok a háttérbe tulajdonképpen, az erdős részt. Na, lányok és fiúk, hát úgy igazán Dibor már korábban már készítettem videót erről a Rab Mária erdőbirtokosságról, hát most azért mégiscsak találtam egy olyan útvonalat itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén, amit még akkor nem jártam be, mert fogalmam se volt arról, hogy az az útvonal létezik, amikor utoljára itt videóztam. Hát a mai napon azonban főfedeztem itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén egy olyan útvonalat, ahol még így igazándiból nem is járkáltam ezelőtt, ami a Rab Mária erdőbirtokosságban már több ízben is voltam, hisz konkrétan a szelfik itt készülnek,
itt a Rabmárja erdőbirtokosság területén azok a szelfik, amiket lehet látni a Facebookon, illetve az Instagramos oldalamon. Na, jányok és fiúk, és akkor itt vagyunk a Rabmárja erdőbirtokosságnak a bejáratánál tulajdonképpen. Mi majd arra felé fogunk menni, tehát mi majd arra befelé fogunk menni, arra befelé, abba az irányba. Tehát majd arra felé fogunk haladni befelé. Csak megmutatom nektek, hogy tényleg itt vagyok a Rabmárja erdőbirtokosság területén. Hát íme lányok és fiúk, amit láthassátok ezen a felvételen, itt vagyok a Rabmárja erdőbirtokosság területén ismét. Hát erről én már korábban készítettem videót a csatornámra, nézzétek meg azokat a videókat is. Köszönöm szépen. És akkor most bemegyünk ismét ide a Rabmárja erdőbirtokosság területére, és akkor egy újabb útvonalat fogok itt megmutatni néktek ebben a videóban, itt a Rabmárja erdőbirtokosság területén. Hogy lányok és fiúk, tartsatok velem fricivel ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban, amit itt fogok rögzíteni a Rabmárja erdőbirtokosság területén. És akkor szépen el is indulunk arra befelé, tehát elindulunk befelé a Rabmárja erdőbirtokosság területére, amint láthassátok ezen a felvételen. Tehát amint láthassátok, már el is indultam befelé, konkrétan befelé a Rabmárja erdőbe. Hát lányok és fiúk, ahogy mondottam ugye az előzőjekben, ebben a videóban egy olyan útvonalat fogtok majd látni, nem is olyan sokára, ahol még ez idáig még nem jártam, legalábbis ez idáig még nem jártam, ám bár hülyeséget mondok, illetve füllentettem egy kicsit, mert pont még mielőtt ezt a videót elkezdtem volna rögzíteni, akkor végigjártam azt az útvonalat, azért meggyőződtem arról, hogy egyáltalán van-e értelme videót készíteni erről a útvonalról. De aztán végül is meggyőztem magamat, hogy igen, tehát van értelme, még ha nem is túl sok, tehát ez persze ez nézőpont kérdése, és ugye ízlések és pofonok, ugye ez ugye változhat, tehát ez ahány ember annyi fajta ízlés, illetve pofon és szokás. Na, jányok és fiúk, és akkor szépen haladunk befelé a Rabmárja erdőbirtokosság területére. Konkrétan, hát erről az útvonalról ugye, ahol most éppen bóklászok, erről ugye én már korábban készítettem videót, még valamikor 2 hónappal ezelőtt, szinte biztos, de lehet, hogy az már van 3 hónapja is, ám bár 3 hónapja nem hiszem, mert nagyjából 3 hónapja vagyok itt Veszprém városában, már egy kicsit több, mint 3 hónapja vagyok itt Veszprém városában, miután Csopakfaluból beköltöztettek ide. Hát és ez azóta már lassacskán eltelt 4 teljes hónap, mióta engemet ide beköltöztettek, ide Veszprém városába. És ahogy mondottam ugye az előzőjekben, itt a Rabmárja erdő birtokosság területéről ugye itt már korábbiabban készítettem videót, tehát nézzétek meg azokat a videókat is, köszönöm szépen. És ugye a szelfik, amiket láttok a Facebookos oldalamon, illetve az Instagramos oldalamon, azok mind itt készültek a Rabmárja erdő birtokosság területén. Konkrétan, tehát azok a szelfik, amiket láttok a Facebookos, illetve az Instagramos oldalamon, konkrétan. Tehát azok a szelfiknek, hát zöme itt készült, tehát itt a Rabmárja erdőbirtokosság területén. És akkor szépen haladunk befelé, egyre jobban a erdőbe tulajdonképpen, illetve a Rabmárja erdőbirtokosság területe felé. Hát pokoli meleg van amúgy, tehát tényleg pokoli meleg van ezen a vasárnap délutánon, amikor ez a videó készült. Pontos idő és dátum folyamatosan ott látható a kijelzőnek a aljában tulajdonképpen, hogy mikor is készült ez a videó. Ami a tegnapi napon is készültek videók, és azokat még ugye még egyelőre nem töltöttem fel a YouTube csatornámra, majd ezzel a videóval együtt fogom föltölteni azokat a videókat is, amiket ugye én a tegnapi nap folyamán készítettem, amikor is tudnélik szombat volt, mivel hogy most vasárnap van, amikor ez a videó készült. Na, jányok és fiúk, és akkor szépen haladunk befelé egyre jobban a Rabmárja erdőbirtokosság területére tulajdonképpen.
Hát ahogy mondottam, ugye egyelőre még itt semmi újdonságot nem tudok mutatni, mert még ez az az útvonal, ahol ugye már korábban már itt ugye erről az útvonalról készült videó, ahol most éppen boklászok. És most a fényhatások is jók, baromira, mert pont hátulról süt a nap. Pont azt süti, arrafelé süt a nap, amerre éppen haladok. És ez így most tök jó ennek a videónak, hogy pont azt világítja meg a nap, ami előttem van. És így jobban látszik, hogy merre is bóklászok tulajdonképpen. Itt a Rab Mária erdő birtokosság területén. Na, hiányok és fiúk, és akkor szépen haladunk befelé. Egyre mélyebben a erdő területére, illetve a Rab Mária erdőbirtokosság területére, tehát egyre mélyebben hatolunk befelé konkrétan, és akkor itt szépen haladunk át keresztül a tisztáson, illetve a kitisztított területem, mert ugye pont most megyek át itt magas feszültségű vezetékek alatt. Tehát most haladok át éppen a magas feszültségű vezetékek alatt, amik itt keresztül haladnak a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hát tehát meg is mutatom néktek, hogy miről dumálok tulajdonképpen. Tehát csinálunk egy kis jobbra átot. És íme itt lehet látni, hogy ki van pucolva ez a sáv itt végig. Hát ez nem a véletlen műve, mert konkrétan itt két darab nagy feszültségű felső vezeték halad keresztül a Rab Mária erdőbirtokosság területén, sőt ott a távolba lehet látni egy még nagyobb tápfeszültségű vezetéket, tehát ott, ami most nagyjából úgy középen van, tehát ott lehet látni egy még nagyobb, még magasabb villanypóznát, illetve magas feszültségű távvezetékoszlopot, tornyot konkrétan, tehát ott lehet látni egyet a háttérben. Itt pedig van két kisebb egymás mellett, ahogy halad arra felé, kifelé keresztül itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És akkor haladunk is tovább ebben a sétával tulajdonképpen. Méghozzá arra felé haladunk a továbbiabban. Tehát folytatom tovább a sétámat tulajdonképpen. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És nem sokára elérkezünk ahhoz a szakaszhoz, ahol ugye még ez idáig úgy nem jártam, hogy videó készült volna róla. Hát nem sokára jön egy olyan szakasza ennek a Rab Mária erdőbirtokosságnak, illetve egy olyan kis útszakasza, amiről ugye én még korábban nem készítettem videót, és most ugye időszerűnek tartottam azt, hogy készítsek erről a kis rövidke újabb útvonalról is egy videót, összehozzak. Na, jányok és fiúk, és akkor szépen haladunk befelé egyre jobban a Rab Mária erdőbirtokosság területére, ami egyébként magánterület, nem mellesleg, tehát ez magánkézben van, de ugyanakkor szabadon lehet itt jönni-menni, attól függetlenül, hogy magánterület, végül is azért vagyok én is itt. És ott lehet is látni ott a háttérben, hogy vannak ott ülőalkalmatosságok, tehát ott lehet látni a háttérben, hogy ott vannak padok, illetve asztalok, tehát ott a háttérben, ott lehet látni, hogy vannak ilyen ülőalkalmatosságok, tehát ott van 4 pad, és 2 darab asztal van ott a háttérben. És akkor szépen haladunk tovább, nem arra felé fogunk haladni, mert arról az útvonalról már van videó a csatornámon, ami arra felé van, hanem mi majd arra felé fogunk haladni, tehát arra felé fogunk haladni a továbbiabba, mert erről az útvonalról viszont még nincs videó a csatornámon, úgyhogy bele is vágunk. Na, jányok és fiúk, és akkor itt ki is ágazunk, és akkor haladunk erre tovább egyenesen, erre befelé a erdőbe, tehát erre felé fogok haladni a továbbiakban, tehát ez az a szakasz, ahol én még korábban nem készítettem videót, az innentől kezdődik. Hát erről a másik szakaszról viszont, ami itt látható, erről már van videó a csatornámon, nézzétek meg, köszönöm szépen. És akkor szépen haladunk erre befelé tovább egyenesen. Na, nyányok és fiúk, és akkor szépen haladunk tovább. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Ahogy mondottam, ugye az előzőjekben ez magánterület, tehát magánkézben van az egész. De viszont
szabadon lehet itt jönni, menni, betartva néhány szabályt konkrétan, mert azért van itt néhány szabály, amit be kell tartani, mint például a tűzgyújtás, a szemetelés, meg ilyen alapvető dolgok, amik erre vonatkoznak szabályok, és akkor szépen haladunk tovább itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hát itt lesz majd mindjárt nem sokára egy szép kis tisztás, itt pillanatokon belül itt két oldalt, pillanatokon belül itt lesz egy gyönyörű szép kis tisztás, amit mindjárt meg is mutatok néktek, így a videón keresztül. És itt is van pad, amint láthassátok ezen a felvételen, tehát ott az árnyékban ott van egy pad konkrétan, tehát ott az árnyékban van egy padocska, ott le lehet ülni és meg lehet pihenni, lehet ott meditálni, és akkor így haladunk tovább arra felé. És akkor ugye itt vagyunk ezen a kis tisztáson, amit egy kicsit most meg is mutatok néktek, így a videón keresztül. Mi majd a továbbiabban arra felé fogunk haladni, tehát mi majd a továbbiabban arra felé fogunk haladni. Csak előbb megmutatom néktek ezt a szép kis tisztást, ami itt látható. Itt látható egy nagyon szép kis tisztás, ahogy láthassátok ezen a felvételen. Tehát itt tényleg van egy nagyon szép kis tisztás konkrétan, ahogy láthassátok. És itt van ugye egy pad is, tehát ott lehet látni egy padot ott az árnyékban. Tehát konkrétan ott az árnyékban egy padot pad látható. Tehát ott egy pad van tulajdonképpen. És akkor megmutatom néktek, hogy honnan jövök. Hát én konkrétan most abból az irányból jövök, arrafelé van a Lidl, tehát arrafelé van a Lidl, ahonnan elindítottam ezt az egész videót, és akkor megmutatom ennek a kis tisztásnak a másik irányát, ami délfelé húzódik, és itt van a kis tisztásnak a délfelé húzódó szakasza, tehát ez arra van dél amúgy, tehát dél az teljesen egyértelműen abba az irányba van, illetve délnyugat. Na, jányok és fiúk, most, hogy már jól megmutattam nétek ezt a szép kis tisztást itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén, hát haladunk is tovább ebben a kis sétával tulajdonképpen, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén, és ahogy mondottam az előzőekben, mi a továbbiabban arra felé haladunk, arra befelé jobban. Na, jányok és fiúk, és akkor haladunk is tovább ebben a kis sétával tulajdonképpen, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És ahogy mondottam, ugye ez egy olyan szakasz, tényleg ez egy olyan szakasz, ahol most éppen bóklászok, illetve sétálok, ahol én még ugye ezelőtt nem készítettem videót, tehát ez az első alkalom, hogy itt videót rögzítek tulajdonképpen ezen a útszakaszon, ami itt látható ezen a felvételen. És akkor szépen haladunk itt keresztül a erdőn tulajdonképpen, mert tényleg itt most keresztül fogunk haladni az erdőn konkrétan, a szó legszorosabb értelmében. Na, jányok és fiúk, és akkor haladunk tovább ebből a finom kis sétával, ezen a napsütéses meleg vasárnap délutánon. Hát tényleg baromi meleg van, gyerekek, mert tényleg baromi meleg van. És akkor szépen haladunk előre felé. És most egy kicsit bemegyünk ide a sűrűjébe az erdőnek. Van egy ilyen sűrűbb rész következik. Jó kis hűvös kis séta út van itten, illetve túra ösvény. Ezt nézzétek, milyen jó kis hűvös sétáló ösvény van itten. Tehát ez baromi jó itt a hűvösbe konkrétan bóklászni. Hát most konkrétan olyan deja vu érzésem van ebből az útvonallal kapcsolatban. Ugye hajdani túra útvonalas videókra utalok én most itt vissza tulajdonképpen ebből a megjegyzésemmel, hogy deja vu érzésem van, mert ugye rengeteg olyan videó van a csatornámon, amikor ilyen túra útvonalakon bókláztam, ott Balatonfüred környékén, illetve Csopak és Balatonalmádi környékén, na meg Tihanyban is, tehát rengeteg ilyen videó van a csatornán, amikor ilyen helyeken bóklászok, nézzétek meg azokat a videókat is, és azok a videók is már közel egy évesek konkrétan, hát konkrétan egy évvel ezelőtt voltam Tihanyban, idén még nem voltam Tihanyban, és szerintem idén már nem is fogok eljutni Tihanyba, szerény véleményem szerint, így hát
marad az, ami egy évvel ezelőtt készültek ott videók, ott a Tihanyban. És ugye a tavasz folyamán ugye ott Balatonfüred környékén is rengeteg ilyen túraútvonalon bókláztam a tavasz folyamán, mint ami itt is látható. És erre mondtam azt, hogy olyan déjà vu érzésem van ebben kapcsolatban, mert tényleg, mert rengeteg ilyen videó van a csatornámon, amikor ilyen területen bóklászok, mint ez itten. És itt Veszprémben is találtam egy ilyen hasonló területet, mint amik ugye ott voltak Hajdanán, meg még vannak is ott máig napig, ott Balatonfüred környékén, illetve Csopak környékén, meg Alsóörs környékén és Balatonalmádi környékén. És akkor itt lassacskán vége is lesz ennek a szakasznak, amit így meg szerettem volna nektek mutatni így a videóban, mert itt valójában egy olyan helyszínre fogunk kiérkezni pillanatokon belül, ahol én már ugye korábban készítettem videót. Csak ugye volt ez a kis szakasz, amit most itt, amin keresztül haladtam. Itt ugye erről még nem készült korábban videó. De ami most jön majd szakasz, hamarosan, pillanatokon belül, erről a szakaszról már ugye korábban is készültek videók. És akkor szépen haladunk is tovább ebben a sétával tulajdonképpen. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hogy láthassátok ezen a felvételen. Na, jányok és fiúk, és akkor kijöttünk ide egy nagyobb csapásra, nagyobb útra, ahol akár autóval is végig lehet menni. Na, jányok és fiúk, viszont innentől kezdve már ez nem újdonság, amit láthattok. Tehát erről az útvonalról ugye már korábban készült videó, konkrétan, tehát ami itt látszik most útvonal. De viszont amit most meg fogok nektek mutatni, ahonnan tulajdonképpen jövünk, ugye ez az az útvonal, amit ugye idáig még nem jártam be így videóban. Tehát mi most abból az irányból jövünk konkrétan, és ez az útvonal az, ami most végig sétáltunk együtt közösen, így a videón keresztül, és ez volt az az útvonal, amit ugye korábban nem készült róla videó, de most már erről az útvonalról is van videó a csatornán. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek ezt a videót is. És akkor itt van egy másik útvonal, tehát ez az útvonal. Hát erről meg viszont már van videó a csatornámon, úgyhogy ebben kapcsolatban nem tudok újdonságot mondani, ami itt látszik útvonal, hiszen erről én már korábban készítettem videót. De viszont még nincs vége a videónak, így hát sétálunk tovább. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Igaz, most nagyjából olyan útvonalon fogunk sétálni, ahol már korábban jártam, hogy haladunk tovább arra felé. Na, jányok és fiúk, és akkor folytatom is tovább a sétámat tulajdonképpen. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén, konkrétan. Na, jányok és fiúk, és akkor sétáljunk egyet ebbe a gyönyörű szép napsütéses nyári délutánon. Pontos idő és dátum ugye folyamatosan ott látható a kijelzőnek a aljában tulajdonképpen, hogy mikor is készült ez a videó. Hát ő vasárnap készült ez a videó, és pokoli meleg van konkrétan, tehát igen csak strandidő van. Én meg ahhoz képest itt bóklászok az erdőben. Szerintem én sem vagyok komplet, már megbocsássatok, hogy itt ilyen jó időben itt bóklászok az erdőben, és nem pedig valamelyik strandon áztatom magamat, hanem itt bóklászok egy erdőbe szinte. És akkor itt is látható egy magas feszültségű távvezetékoszlop, tehát itt is látható egy magas feszültségű távvezetékoszlop konkrétan. Tehát itt is látható egy, tehát ez egy elég nagy, és ez keresztül halad az egész Rab Mária erdőbirtokosságon ez a hatalmas távvezeték, aminek itt látszik a tornya tulajdonképpen, illetve az oszlopa. És akkor szépen haladunk tovább. És akkor mutatunk egy kis körképet, egy kis panorámát, ezt nézzétek. Milyen jó kis helyen vagyunk. Hát bízok benne, hogy az eső nem fog neki eredni, ám bár az a felhő, ami ott látható, az eléggé gyanús, tehát az eléggé gyanúsan néz ki, az a felhő, ami ott látható. És így néz ki a közvetlen környezet, lányok és fiúk, ezt nézzétek. Ezt nézzétek, milyen jó néz ki. Hát itt, amit láthassátok, itt vagyok a Rab Mária
erdőbirtokosság területén tulajdonképpen, hogy láthassátok ezen a felvételen. És akkor haladunk tovább ebben a sétával, majd arrafelé, tehát arrafelé fogom most venni az irányt, és akkor haladunk is tovább ebben a kis sétával tulajdonképpen, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hát arrafelé nem megyünk tovább, mert arról az útvonalról már én korábban készítettem videót a csatornámra. Tehát erről az útvonalról, ami most éppen arrafelé van, arról konkrétan már van videó a csatornámon. Nézzétek meg azt a videót is, köszönöm szépen. Hanem megyünk egy teljesen más útvonalon, méghozzá arrafelé megyünk. Tehát arrafelé fogom folytatni a sétámat. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. És akkor szépen haladunk is tovább. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Közben mutatok nektek itt egy újabb útvonalat, amiről már korábban készült videó. Tehát mi majd a továbbiabban arrafelé fogunk haladni, arra befelé az erdőbe. De most mutatok nektek egy olyan útvonalat, ahol már ugye korábban én már jártam. Íme. Tehát erről az útvonalról már van videó a csatornámon, ami arrafelé látható. Tehát erről az útvonalról már konkrétan van videó a csatornámon, ami arrafelé látható mostan. Tehát erről már van videó a csatornán. Amúgy a magas feszültségű távvezeték is arrafelé halad, hogy láthassátok ezen a felvételen. Tehát abba az irányba halad a magas feszültségű távvezeték, tehát arrafelé halad. De erről az útvonalról én már korábban készítettem videót, nézzétek meg a csatornámon, köszönöm szépen. De viszont erről az útvonalról, amire most fogok rátérni, ami arrafelé van, tehát erről viszont még nem készült videó a csatornámon, úgyhogy haladunk tovább arra befelé, a erdőnek a sűrűjébe tulajdonképpen. És akkor szépen haladunk is befelé a erdőbe tulajdonképpen, ahogy láthassátok ezen a felvételen. Tehát szépen bemegyünk ide az erdőbe, a hűvösbe, hogy ne itt a tűző napon aszalódjunk. Na, jányok és fiúk, és akkor szépen bejövünk ide a hűs erdőbe. Na, jányok és fiúk, és akkor bent vagyunk egy hűs erdőbe, hogy láthassátok ezen a felvételen. És amit láthassátok, itt is van ilyen ülőalkalmatosság, tehát itt is látható egy pad konkrétan. Tehát ott a háttérben konkrétan egy pad látható, tehát az. Ott egy szép kis pad látható, le lehet ülni, meg lehet pihenni. És akkor szépen haladunk tovább ebből a sétával, arra befelé, az erdő mélyébe. Na, jányok és fiúk, és akkor haladunk befelé az erdőnek a mélyébe, ahogy mondottam. És akkor haladjunk is befelé, jócskán az erdőbe. Amúgy most éppen egy tölgyfa erdőbe bóklászok, hogy láthassátok ezen a felvételen tulajdonképpen. Mert ez valójában egy tölgyfa erdő, ahol most éppen bóklászok konkrétan. És ugye ez még mindig a Rab Mária erdőbirtokosság területe tulajdonképpen, ahol éppen most bóklászok. És itt is látható egy pad, tehát itt is látható egy pad, itt is le lehet ülni, meg lehet pihenni tulajdonképpen. És akkor szépen haladunk tovább arrafelé. Na, jányok és fiúk, és akkor én folytatom is tovább a sétámat. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. Hát ez is egy olyan szakasz, amit most éppen itt, amit láttok ezen a felvételen, ahol én még ugye korábban nem készítettem videót. Tehát ez az első alkalom, hogy itt a Rab Mária területén, erről az útvonalról, amit most éppen láttok, hogy ez az első alkalom konkrétan, amiről videó készül. De viszont én már voltam itt több ízben is ezen az útvonalon, úgyhogy, tehát voltam itt már ezelőtt, még mielőtt ide jött, mielőtt ez a videó elkészült volna, mert voltam itt. És akkor itt is látható egy pad, tehát itt is látható egy ülőalkalmatosság, itt is lehet látni egy padot, le lehet ülni, meg lehet pihenni tulajdonképpen. És akkor haladunk tovább a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Na,
lányok és fiúk, és akkor haladjunk tovább. És akkor haladunk is tovább ebből a kis sétával tulajdonképpen. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És akkor szépen haladunk is tovább ebből a sétával tulajdonképpen. Na, lányok és fiúk, és akkor haladjunk, lobogjon a hajunk, ami éppen nincsen. Akkor szépen sétálunk itt tovább, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hát ugye, ahogy mondottam, ez egy olyan útvonal, ahol most éppen bóklászok, ahol én még ugye korábban még videót nem készítettem, tehát ez az első alkalom, hogy erről a útvonalról tulajdonképpen videó készül. Na, lányok és fiúk, és akkor szépen haladunk előrefelé, konkrétan. Na, közben itt igazítani kellett a töltőnek a dugóján, mert úgy látom, hogy ki van tágulva, és nem akarta tölteni a kamerát. Na, lányok és fiúk, és akkor szépen haladunk is tovább ebben a sétával tulajdonképpen itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a további abban is, ha gondoljátok. Hát valójában semmi érdekességet nem láttok ezen a felvételen, csak az, hogy éppen egy erdőbe bóklászok. Hát ez ugye sokaknak baromira nem érdekes, mert ez sokaknak baromira nem érdekes, hogy én itt egy erdőbe bóklászok. De hát én mégis meglátom ebbe az érdekességet, és ezért is készült ez a videó tulajdonképpen, mert én látok ebben érdekességet, hogy itt bóklászok az erdőben konkrétan, mert szeretek így az erdőben bóklászni, meg videót rögzíteni közben, hisz eléggé sok ilyen jellegű videó van a csatornámon, amikor ilyen erdei utakon bóklászok, mint például ez is itten. És amúgy nem mellesleg van itt egy tanösvény is, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tehát konkrétan itt van egy tanösvény is tulajdonképpen. Itt a Rab Mária területén, Rab Mária erdőbirtokosság területén. Például itt is itt van egy ilyen információs tábla, ezt nézzétek. Tehát itt is látható egy ilyen információs tábla. Az erdő és a vadgazdálkodás és vadászható nagy vadfajokat mutassa be tulajdonképpen ez az információs tábla. Lehet látni itt szarvast, vaddisznót, őszt, konkrétan meg mindenfélét, ilyen nagy vadat, ami ugye az erdőben előfordulhat, akár itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén is, hiszen vannak itt nagy vadak ebben az erdőben, konkrétan. Ezt onnan tudom, hogy több ízben láttam már erre utaló nyomokat, illetve vaddisznó túrást is láttam már itt az erdő területén több alkalommal is, mikor itt bókláztam. És ugye vannak itt ilyen, tényleg vannak ilyen nagy vadak, tehát őz, szerintem szarvas is van itten, ha vaddisznó meg azt tudja, hogy van itten, ez szinte 100% biztos. Csak ugye most ugye fényes nap közben van, és ilyenkor ugye ezek a nagy vadak ilyenkor ugye pihennek, vagyis alszanak, vagy sziesztáznak, vagy hogy mondjam, delelnek, és akkor haladunk tovább. Na, lányok és fiúk, és akkor haladunk tovább ebből a kis sétával itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a továbbiabban is. De amit láthassátok, hogy teljesen szokványos erdei úton bóklászok, és ahogy mondottam, már rendesen deja vu érzésem van ebben kapcsolatban, ugye, mert tényleg rengeteg ilyen videó van a csatornámon, amikor ilyen erdei utakon bóklászok tulajdonképpen, mint ez is itten tulajdonképpen. És szerintem itt rajtam kívül más ember szerintem most ebben a pillanatban nem tartózkodik itt az erdő területén, szinte biztos, vagy legalábbis nagyon úgy veszem észre, mert idáig egy emberrel se találkoztam, mióta itt bóklászunk. Na, lányok és fiúk, és akkor haladunk tovább. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén.
Na és ez is, ahogy mondottam, ez is egy olyan útvonal, ahol ugye még ezelőtt még videót nem készítettem. Na most már erről a útvonalról is van videó a csatornán, amit most éppen készítek, amikor ez a videó készült. Csak ugye közben gumipapucsba vagyok, és ugye elég sok minden belekerül a papucsba, és ugye nyomja a talpamat. És akkor szépen haladunk tovább. És itt lassacskán majd ki is megyünk az erdőből tulajdonképpen, mert itt tényleg lassacskán ki fogunk menni az erdőből, konkrétan. Na, jányok és fiúk, és akkor haladjunk tovább ebből a kis sétával, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És itt van egy ilyen vadetető rész, itt. Tehát itt bent van egy ilyen vadetető rész, ide a vadászok nyilván télen hordanak ki ide takarmányt. Ezt meg is nézem közelebbről. Igen, tehát most is van itt kukorica kirakva. Tehát ide, itt ez egy ilyen vadetető terület ez itten. Hát igen, tehát itt van, igen. És itt van egy vaddisznó dagonya is. Tehát itt látható egy vaddisznó dagonya is tulajdonképpen. Amit láthassátok ezen a felvételen. Tehát konkrétan itt van egy vaddisznó dagonya, hogy láthassátok. És itt van némi kukorica is ide kiszórva. Tehát itt van némi kukorica is kiszórva ide. Van itt nyalósó is. Tehát ott van egy nyalósó, az nyalósó akar lenni, ami ott van. Ez pedig itt kukorica, van itt szétszórva. És ez itt úgy látszik, itt szokták etetni a vadakat. És járnak is ide vadak, ahogy elnézem. Eléggé jó ki van jártatva ez a terület. Tehát lehet látni, hogy itt sima föld van mindenfelé. Tehát ide járnak ide vadak rendesen. Ott a háttérben ott van egy vadászles. Tehát ott a háttérben ott van egy vadászles. Lehet, hogy most is éppen ott ül egy vadász bent. Ott a vadászlesben, ott ül bent, lehet, hogy most is éppen egy vadász. Ám bár nem úgy néz ki, hogy ott most bent ülne valaki. Na, jányok és fiúk, és akkor itt lehet látni, hogy itt kukorica van kiszórva tulajdonképpen. És itt van egy vaddisznó dagonya is. Tehát itt van egy vaddisznó dagonya is konkrétan, hogy láthassátok ezen a felvételen. Most, hogy már ezt is megmutattam, haladjunk tovább ebből a kis sétával. A Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És akkor folytatom is tovább a sétámat tulajdonképpen, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És akkor vissza kimegyünk oda a gyalogösvényre. Na, jányok és fiúk, akkor vissza kijöttünk ide a gyalogösvényre. Én ugye most konkrétan ugye abból az irányból jövök, tehát abból az irányból jövök tulajdonképpen, tehát onnan jövök. Tehát abból az irányból jövök, így hát a továbbiakban nem arra felé fogok menni, hanem szépen fordulok egy 180 fokot, és folytatom tovább a sétámat. Előbb itt voltunk bent, és megmutattam néktek ezt, hogy itt a nagy vadakat etetik a vadászok, meg láthattatok itt bent egy vaddisznó dagonyát is, az előzőekben ezt megmutattam. És akkor szépen haladunk is tovább ebben a sétával, arra tovább, előre felé konkrétan, tehát arra felé haladunk a továbbiabban. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. És akkor folytatom is tulajdonképpen tovább a sétámat, konkrétan. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén, konkrétan. Hát nem tudom, mi van ebből a dugalja a gyerekek, de nem akarja az igazat. Nem akarja tölteni a kamerát. Lehet, hogy dugajt kell majd cserélnem. Csak nincs nálam egy másik. És akkor haladunk tovább ebből a kis sétával. Itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Hát lányok és fiúk, és akkor lassacskán el is hagyjunk az erdőt. Mert konkrétan lassacskán tényleg elhagyjunk az erdőt. És akkor szerintem ezt a videót majd le is fogom zárni, mikor itt ezt az erdős részt elhagyom. És akkor valójában ez a videó majd ennyi lett volna, konkrétan. És akkor haladunk tovább ebből a kis sétával, itt a Rab Mária erdőbirtokosság területén. Tartsatok velem a továbbiakban is.
Na, jányok és fiúk, és akkor itt lassacskán el is hagyom az erdőt konkrétan. Hát elhagyom az erdős területet. És kijövünk ide erre a tisztásra. Amit láthassátok, kijöttünk ide egy tisztásra tulajdonképpen, konkrétan. Íme. Kijöttünk erre a szép kis tisztásra, ami itt látható. És ez is még a Rab Mária erdőbirtokosság területe, ez a kis tisztás, ahol most éppen tartózkodom, amit most éppen láthattok ezen a felvételen. Ez is ugye még a Rab Mária erdőbirtokosság területe, konkrétan, amit most éppen láttok, ez a kis tisztás. Hát íme, így néz ki ez a gyönyörű szép kis tisztás, lányok és fiúk. És akkor valójában lassacskán le is zárom ezt a videót, és megköszönöm a figyelmeteket, hogy velem voltatok ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És akkor most, hogy már jó alaposan megmutattam nektek ezt a szép kis tisztást, haladunk tovább ebben a sétával, és hamarosan le fogom zárni ezt a videót tulajdonképpen, mert már ott van, hogy több mint 41 perce megy ez a videó, és már ez így is már baromi hosszú, konkrétan ez a videó. Így hát lassacskán le is zárom ezt a videót, és megköszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És akkor elhúzódunk arra valamerre. Nem tudom, mi van ebből a töltővel, gyerekek, de ez a kábel ez rossz lesz már, úgy érzem. Egyszerűen alig akarja tölteni a kamerát. Pedig hát az akubankban van áram rendesen. És akkor haladunk tovább. Na, jányok és fiúk, és akkor itt vagyunk. Még egyelőre a Rab Mária erdőbirtokosság területén. És szerintem lassacskán le is zárom ezt a videót, mert tulajdonképpen ez már egy olyan útvonal, amit itt láthattok arrafelé, amiről ugye én már korábban készítettem videót. Tehát erről az útvonalról már van videó a csatornámon, nézzétek meg azt a videót is, köszönöm szépen. És akkor most megmutatom nektek, hogy honnan jöttem, konkrétan, hogy honnan jöttünk, akarom mondani. Mi most onnan jöttünk ki, tehát onnan jöttünk ki az erdőből, tehát onnan jöttünk ki, azon a lukon keresztül, ami ott látható a háttérbe, ahol most nagyjából az ujjam vége van, és ide jöttünk ki erre a kis tisztásra, ami itt látható, ahol valójából le is fogom zárni ezt a videót, és meg fogom köszönni a figyelmeteket, hogy velem voltatok ebben az újabb, spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videóban. És ahogy mondottam erről az útvonalról, már van videó a csatornámon, nézzétek meg azt a videót is, köszönöm szépen. És akkor itt egy kicsit még tovább baktatunk, tovább sétálunk, és itt el is hagyjunk a Rab Mária erdőbirtokosság területét, mert errefelé már kádárta van, tehát errefelé már konkrétan kádárta van, hogyha errefelé haladok a továbbiabban, tehát arrafelé már teljesen egyértelműen kádárta lesz. Na, jányok és fiúk, és akkor itt hagyjunk el valójában a Rab Mária erdőbirtokosság területét, tehát itt hagyjunk el konkrétan, és ez a kocsiút, ami itt látható, ez már kádártára visz, tehát ez a kocsiút, ami itt látható, arrafelé halad, ez konkrétan kádártáig vezet. Ezt onnan tudom, hogy ezt én már végig sétáltam, és végül is kádártán kötöttem ki, amikor ezen a kocsiúton végig sétáltam, tehát ott már arrafelé kádárta lesz. Na, jányok és fiúk, és akkor megmutatom nektek ezt a kis területet még, így utoljára. És arra felé lehet visszamenni a Lidl felé, onnan elindítottam ezt a videót, tehát arról az útvonalról már van videó a csatornámon, nézzétek meg azt a videót is, köszönöm szépen. Gyerekek, ez a töltő kábel, ez rossz. Hol tölti a kamerát, hol nem. És akkor íme, itt van ez a szép kis tisztás, íme. És akkor valójából ennyi is lett volna tulajdonképpen ez a kis séta, mert itt már elhagyunk a Rab Mária erdőbirtokosság területét, arrafelé van a Lidl, ahonnan ezt a sétát elindítottam, az teljesen egyértelműen arrafelé van, és arról az útvonalról, ami arrafelé van, ami arrafelé látszik, arról van is videó a csatornámon, nézzétek meg azt a videót is, köszönöm szépen. És
akkor kihúzódunk erre Kádárta felé, tehát kihúzódunk erre Kádárta felé, és akkor ott kint lezárom ezt a videót végleg. És akkor haladunk tovább, lányok és fiúk. Most már immáron Kádárta felé vettem az irányt, konkrétan, tehát haladunk kifelé Kádárta felé, és valójában ennyi is lesz tulajdonképpen ez a videó, konkrétan, mert tényleg ennyi lesz ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióba. Köszönöm szépen. És akkor valójában itt véget is ér a sétánk tulajdonképpen. Tehát tulajdonképpen itt fog véget érni a sétánk, konkrétan ezen a helyszínen, ahol most éppen kiérkeztem. A Rab Mária erdő birtokosság területét teljes mértékiben elhagytam, és valójában ennyi is lett volna ez a videó tulajdonképpen. Amint láthassátok, itt már tulajdonképpen semmi nincsen, de azért megmutatom néktek, hogy hogy néz ki a közvetlen környezet. Íme, így néz ki a közvetlen környezet, amint láthassátok ezen a felvételen, amíg a nap el van bújva, addig megmutatom néktek. Tehát így néz ki a közvetlen környezet. Hát lányok és fiúk, és nagyjából ennyi is lett volna ez a videó tulajdonképpen. Mi abból az irányból jövünk, arrafelé van a Rab Mária erdőbirtokosság, tehát konkrétan a Rab Mária erdőbirtokosság az arrafelé van, onnan jövünk, és akkor itt már valójában egy szarvasmarha legelő van, konkrétan, hogy láthassátok ezen a felvételen. Konkrétan itt már van villanypásztor is, tehát itt már ugye van villanypásztor is, ahogy láthassátok, és nagyjából ennyi is lett volna ez a kis séta. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióba. Köszönöm szépen. És akkor lassacskán részemről jöjjön hát az elköszönés, hiszen már ott vagy mindjárt 50 perce megy ez a videó, és mire el fog köszönni, addigra lesz is 50 perc simán, hogy ez a videó menni fog. Így hát most már tényleg lezárom ezt a videót, és nem húzom tovább, mert már itt vagy 50 perce megy mindjárt ez a videó. Hát lányok és fiúk, így néz ki a közvetlen környezet. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, és akkor tartsatok velem majd egy következő videóban is. És akkor most részemről jöjjön hát a elköszönés. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ez egy újabb spontán, amatőr, vágatlan, sétálós, értelmetlen gagyi videó volt tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal, ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ebben a kis sétában. Ebben a sétában azt láthattátok, hogy keresztül haladtunk a Rab Mária erdő birtokosság területén. Két olyan útvonalat láthattatok ebben a videóban, amit én még ezelőtt nem videóztam végig, de most már végig videóztam.